olyan, mint hogyha valaminek a főpróbája lenne, közben ez már az. Tehát nekem egyébként tetszik, az egész szituáció egészen tetszik. Sőt, szeretném elmondani, hogy itt, ezen az estén, előttük a kiváló idegenzenekar lépett fel, és mi egy hosszú vonalban, tehát hogy abból a szempontból a Lovasinak a köpönyegéből bújtunk elő, de nem csak dalszerzésileg, hanem a basszusgitáros énekes sztereotípiát erősítvén, miszerint a basszusgitár legegyszerűbb hangszer, ugye csak egyen nehezebb, mint tapsolni. Így kell valahogy megoldani ezt az egész szituációt, ezért vagyok én is az, mert ez maradt el, a Paul McCartney is így lett basszusgitáros. És most be is bizonyítom, hogy ez nem egy könnyű dolog, sok-sok hibával fogom eljátszani, de nagyon nagy szeretettel. A Nyugi Haver című számot, ez egy új dal, fogadjátok sok-sok szeretettel. Minden másra ott a nyuszoknyája, végső esetben a nevoszorkák konyhája, de valahogy nem stimmel az egész, ma mert holhat is a csenga. Nyugi haver, nyugi haver, nyugi haver, szétvet az ide, mikor azt mondod, relax haver. Nyugi haver, nyugi haver, nyugi haver, nyugi haver, nyugi haver. Kioltom a lángot, a szívemben az csák. Ha másnak rosszabb, attól én jobban leszek. Jobban hiszek magamnál a GPS-emnek. Ennyi szorongással lassan megérek a halálra. Kicserélem a jobbat, a plusz egy bal lábra. Nyugi haver, nyugi haver, szétvet az ideg, mikor azt mondod, relax haver. Nyugi haver, nyugi haver, man.